Jó estét kívánok! Természetesen ma is izgalmas lesz a nap híre, és hát mi mással kezdhetnénk majd, mint a Putyin-Orbán találkozóval. Juhász Ferenc volt honvédelmi miniszterrel, Vértes András közgazdásszal és Kender Nagy Jánossal, az LMP társelnökével. Jó estét kívánok mindenkinek! Előtte nézzünk meg gyorsan egy összefoglalót arról, hogy mi is történt eddig, és mire számíthatunk, aztán utána kezdünk. Budapesten tárgyal Vlagyimir Putyin Orbán Viktorral. A miniszterelnök a Karmelita Kolostorban fogadta az orosz elnököt. A tárgyalásokon várhatóan a gázszállítást érintő újabb megállapodásról, valamint a paksi bővítésről is egyeztetnek. Mindezeken kívül a friss szíriai fejlemények miatt világpolitikai téma is napirendre kerülhet. Az egyeztetésen részt vesz többek között Szijjártó Péter és Szergej Lavrov külügyminiszter is. És mielőtt belevágunk, előtte megmutatom önöknek a mai nap kérdését, ami természetesen ehhez kapcsolódik. Azt kérdeztük önöktől, hogy Orbán Viktor évente találkozik Vlagyimir Putyinnal, aki rendszeresen Budapestre is jön tanácskozni, és azt kérdeztük, hogy mi erről az önök véleménye. 10% azt mondja, hogy előnyös az országnak, és 90% pedig azt mondja, hogy a nyugati partnereink ellenszenvét okozhatja. Hát eléggé egyértelmű ez a vélemény már, ami a nézőink véleményét illeti. Nem tudom, hogy ti hogy látjátok, de beszéljünk először még magáról a találkozóról, mert ennek mindig úgy tűnik, mint egy ilyen nagyon bejáratott koreográfiája lenne. Vagy például ez a késés. Ugye most vártuk azt, hogy elkezdődjön a sajtótájékoztató, és egyébként a nézőknek is mondom, hogy ha elkezdődik a sajtótájékoztató, akkor természetesen mi is oda kapcsolunk. De az, hogy már például a sajtó 5 óra óta ott vár, ugye eleve 3 órakor kezdődött a tárgyalás, eleve 4 órakor mentek be, és mindig megvan ez a fajta koreográfiája ennek. És ha jól tudom, akkor te annak idején voltál is vele, és kísérhetted Putyint. Akkor is ez volt ilyen koreográfia? És mi lett ennek a hátterében? Ugye Putyin mégiscsak egy nagy hatalomnak az egyes számú vezetője, katonai értelemben mindenféleképpen nagy hatalomnak a vezetője. Nem tudom, akkoriban még szalonképesebb volt egyáltalán az akkori Oroszország a nyugat 2000, számára. 2005-6-ről beszélünk, így van. És akkor valóban egy fél napot, mint házigazda én vele voltam. Egy rendkívül intelligens, rendkívül okos, és hogyha a tévénézők nézték, akkor a róka szemek egyébként rendkívül árulkodóak magáról, a jellemről, meg az emberről is. A mostani látogatással kapcsolatosan én a nézőkkel értek egyet, nevezetesen ez a sűrű találkozás, ez már-már természetellenes. Ugyanakkor meg azt kell látni, hogy Oroszországnak, mint falat kenyér, kell egy olyan politikai partner, aki az Európai Unióból első kézből szállítja a híreket, és hogyha szükség van rá, akkor az Európai Uniót akár gyengíti is. Oroszországnak egyik nagy konkurense ma az Európai Unió, politikai értelemben, gazdasági értelemben talán kevésbé, és ebből a szempontból egy megosztott Európai Unió az nagyon jó. És Orbán független attól, hogy most a Putyin kedvéért csinálja, vagy másért, az orosz érdekeket mindenféleképpen szolgálja, és úgy látszik, hogy ez hálát is érdemel a tekintetben, hogy van földgáz, van találkozás, van protokoll, és van várakozó sok-sok újságíró. Hát azzal, hogy mondjuk ennyire úgymond gyakran találkoznak, ezt akarják ők mind a ketten üzenni, vagy demonstrálni? Mert ugye mindenki arra hívja fel a figyelmet, hogy mennyire gyakoriak ezek a találkozók. Ugye mi is kiemeltünk, hogy szinte évente. Hát én azt gondolom, hogy ez egy nem egy természetes állapot. Tehát egy hogy említett, egy nagy hatalomnak a vezetője, nyilván egy fontos ország miniszterelnöke, Magyarország egy fontos ország, ezt szerintem ezt mind kimondhatjuk, de aránytalan. Aránytalan az, hogy a két vezető egymásra találkozik évente egyszer, sőt, néha ugye kétszer is. És hát mindig érdekes, hogy mindig ilyen rendkívül fontos időszakban találkoznak egymással, tehát uniós csúcs találkozók előtt, ami nyilván azt vetíti előre, hogy nem tudjuk, hogy miről beszélnek, és a kételyek azok megfogalmazott, nem csak a nyugati partnerek, hanem egyszerűen itt Magyarországon fogalmazott a kételj, hogy miről is tárgyal a magyar kormányfő Putyinnal.
Nem tudjuk. Nem tudjuk. Beszéljünk akkor a témákról, mert mindig azt szoktuk hallani, hogy gazdasági témák merülnek föl, Paks 2 merül föl, a hitelszerződésnek esetleg, a hitelszerződés konstrukciójának az esetleges módosítása merülhet föl, de tényleg ezek lehetnek a témák? Mert hogy ezeket elvileg úgyis meg tudnák, vagy le tudnák egyeztetni, hogy nem kellene ennyire, hát hogy mondjam, látványosan így találkozniuk, ráadásul nem is ilyen gyakran. Ez a függöny, én szerintem. Tehát itt valójában ez egy függöny, azt mutatja meg, hogy igen, vannak közös ügyeink, egyébként valóban vannak közös ügyeink, azért Paks az egyértelműen egy közös ügy, vagy a gázszállítások, ugye egyelőre nincs hosszú távú gázszállítási szerződése Magyarországnak, és részben Magyarország húzta ezt el, mert olcsóban tudott gázhoz jutni, mint az orosz gáz, de most ugye igazából Putyinék is elkezdtek olyan lépéseket hát csinálni, amellyel új vonalakat, Ukrajnát elkerülő vonalakat tudnak majd talán esetleg, ugye ez még a jövő zenéje, kell hozzá legalább 3-4-5 év, hogy fölépüljön, de elkezdtek egy ilyen hát lépéssorozatot, és ez az ő oldalukról egy lehetőség, hogy olcsóbb gázt hozzanak Magyarország. Közben a nézők látják, hogy továbbra is várjuk azt, hogy elkezdődjön a sajtótájékoztató, és további késés van, egyelőre még nem kezdődik, amint bármi történik, azonnal oda kapcsolunk. Ahogy cinikus akarnék lenni, akkor Szijjártó Péter a minap azt mondta, hogy Orbán és Putyin a kereszténység védelméről is fog tárgyalni. Ugye mind a két fél egyetértett abban, hogy a törökök éppen keresztényeket öljenek Szíriában, itt a kurdokról beszélek, nyilván nem erről lesz szó. Nyilván arról van szó, amit részint András mondott, és nagyon sok olyan kérdés fölmerülhet a négy szem közti találkozón, amelyet a későbbiekben kívánnak előkészíteni. Ide úgy jön már egy államfő, egy miniszterelnök, hogy ezekre, amit aláírnak, azt már régen előkészítették. Ők itt gyakorlatilag valóban csak a színházat játsszák el, viszont az, hogy mi fog történni majd jövőre, mit szeretnénk tőlük, mire volna nekünk szükségünk, mondja ezt Orbán, mit remélek tőled, pajtás majd az Európai Unióban, mondja ezt Putyin, ezek most ott dőlnek el. Beszéljünk már egy picit akkor arról a kérdésről, amit kérdeztünk a nézőktől is, hogy mi lehet a nyugati partnereknek a reakció erre. Egyáltalán mi ennek a súlya, jelentősége, tehát ők hogyan reagálhatják le ezt a gyakori találkozókat? Szerintem önmagában azon nem lenne a probléma, hogyha találkozik a magyar kormányfő fontos partnerek, hiszen ezt teszi Merkel, Macron. De ahogy az uniós külpolitika rendszerben a magyar politika megjelenik, az, hogy döntéseket blokkolunk, és láthatóan sok esetben orosz érdekek mentén tesszük ezt, na itt váltja ki igazából, csapja ki a biztosítékot. Az, hogy nem tudni, hogy a háttérben miről egyeztetnek, és az Orbánnak miért ez a szándéka, miért az a szándék az uniós politikákat, azoknak a eldöntését őképpen gátolja és akadályozza. Ráadásul ugye pont most derül ki majd rövidesen, hogy mi lesz a Fidesz és a Néppárt kapcsolata is. Ugye rengeteg döntés születik most is, mindig az EU-ban. Szóval nem tudom, hogy ha már időzítésről van szó, ennek lehet-e bármilyen súlya jelentősége most ebben a helyzetben akár. Ezeket gazdaságilag simán el lehetne rendezni, ilyen látogatás nélkül. Ehhez nem kell ilyen látogatás. Nyilván Paks 2 az egy nagy ügy, tehát ott és csúszik, és sok baj van vele, és ugye vitatható, meg mindenféléket lehet mondani, bár közgazdaságilag mi azt gondoljuk, hogy Magyarországon egy darab ilyen hát erőmű, az elmegy, az szükséges lesz valószínűleg a jövőben. Tehát mi nem ellenezzük, a GKI az nem ellenzi ezt egyébként. Mi azt mondjuk, hogy talán nem kéne 2400, nem ilyen nagy, nem ekkora kéne, hanem a fele elég lenne talán, és akkor elég jól tudna egy megfelelő módon beilleszkedni a magyar helyzetbe. Mire számíthatunk szerintetek a sajtótájékoztatón? Mert ugye arról is szó volt, Korvin Tibor kollégánk jelentkezett be az előbb, és azt mondta, hogy előkészítettek egy asztalt, minthogyha valamilyen szerződés vagy valamilyen dokumentumot írnának alá. Lehet erre számítani szerintetek? Hát ha én tippelhetnék, bár ugye ez most lehet, hogy poénat, arra tippelnék, hát ha felmondja a szerződést, mi erre bíztattuk ma a Budapesten a magyar miniszterelnököt, valószínűleg az több időbe fog tenni, hogy ezt előkészítsék, de egyszer nem tudjuk ezt. Demonstrálni fogják a béke, barátság, szeretet
mindenféle jegyét. Nem számítok arra, maximum, mint a gázszerződés lehet az, amit most aláírnak, hogy hosszú távon is beszerezzük a gázt. Egyéb nagy, egyetrengető... De nekünk nem érdekünk egyébként. Magyarországunk nem érdeke most aláírni, mert a piacról olcsóbban lehet gázt beszerezni, mint tőlük. De az oroszoknak meg érdeke. Igen, az igaz. És itt azért a kölcsönös érdekek szorításában én ezt tartom valószínűnek, bár bármi lehet. De ez érdekes. Mosolyogni fognak, és mindenki nagyon meg lesz elégedve. Ez egy érdekes momentum egyébként, mert én is adásra értek egyet, hogy most az oroszoknak áll igazából érdeke, ezt aláírjuk, hiszen a magyar kormány most nem egyszer azt nyilatkozta ki, hogy tud máshonos beszerezni. Ugye ez szó volt a cseppfolyós és egy más gáznak a szállítása Magyarország. Tehát, hogyha ezt írják alá, az egy nagyon-nagyon durva helyzetet fog szerintem eredményezni. Meg van a szlovák, ugye a szlovák átjáró is működik. Igen, igen. Magyarország jelen pillanatban exportál például gázt Romániába. Felé, ez, ami egy elég érdekes. Igen. Éppen csak ránéztem, mert azt hittük az előbb, hogy elkezdődik esetleg a sajtótájékoztató, de még mindig nem, úgyhogy továbbra is várunk. Beszéltünk a beszélgetés elején arról, hogy találkoztál vele, vagy kísérted. Mesélj már még esetleg történeteket róla, mert hogy próbáljuk ugye elképzelni, hogy milyen lehet mondjuk ő akár közelről. Hát ugye, amikor egy államfő idejön, akkor nyilván egy külföldi helyszínen az ember arcú államfő jön, bármelyik országba, bármelyik államfő menjen. Tehát ő is egy nagyon kedves, nagyon szolgálatkész és rendkívül érdeklődő volt. Ez akkoriban volt egyébként, amikor éppen a Fidesz még nagyon nem értett egyet a szovjet hősi emlékművel, és éppen ő azt ment megkoszorúzni. Azaz érdekelte a belpolitikai helyzet, érdekelte, hogy mi történik, és miért így történik, ami akkor tájt volt, és azt kell mondanom, hogy rendkívül figyelmes, és hát én számomra egyébként egy nagyon intelligens, nagyon okos ember benyomását keltette. És ez hogy zajlott tényleg, hogy beültetek a limuzinba, vagy a nagy autóba, ott ültél mellette, vagy hogy kell ezt elképzelni? Hát ezt úgy kell elképzelni, hogy amikor itt volt, azt hiszem, hogy itt volt másfél napot, akkor egy-egy kijelölt miniszter volt vele, akik fél napot vele töltöttek. Ezt a fél napot inkább úgy értsük, hogy egy fél délelőttet, egy 3 órás programot körülbelül. Mi a Hősök terére mentünk először, mert ott ugye megkoszorúzta annak idején a magyar katonai áldozatok sírját, majd azt követően mentünk a szovjet hősi emlékműhöz, és ugye ilyenkor van ceremónia, fölállni, katonák, zenekar, beszélgetés, protokoll, aki elmondja, hogy mit kell csinálni, és ezeknek a szünetében... Meg kell, hogy szakítsalak, köszönöm szépen, mert hogy ebben a pillanatban azt látni, hogy talán megérkeztek, és elkezdődik a sajtótájékoztató. Üdvözlöm Önöket, és megkülönböztetett tisztelettel köszöntöm Ő Excellenciája Vlagyimir Vlagyimirovics Putyin urat, az Oroszországi Föderáció elnökét munkalátogatása alkalmából rendezett aláírási ceremónián és sajtótájékoztatón. Tisztelettel köszöntöm Orbán Viktor urat, Magyarország miniszterelnökét, az orosz, valamint a magyar delegáció tagjait és minden kedves vendégünket. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, mai eseményünkön 8 megállapodást ír alá Magyarország és az Orosz Föderáció. Amit Orbán Viktor úr, Magyarország miniszterelnökének és Vlagyimir Vlagyimirovics Putyin úr, az Oroszországi Föderáció elnökének közös nemzetközi sajtótájékoztatója követ majd. Az első megállapodás magyar-orosz régióközi együttműködési kormányközi komplex program intézkedési tervet viseli. Magyar részről aláírja Szijjártó Péter külgazdasági és külügyminiszter, orosz részről pedig Veronika Skvorcova egészségügyi miniszter. Уважаемые дамы и господа, начинается церемония подписания документов в рамках рабочего визита президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина в Венгрию. Вслед за церемонией подписания состоится пресс-конференция. Всего будет подписано 8 двусторонних документов. Первый документ подписывают министр здравоохранения Российской Федерации Вероника Игоревна Скворцова и министр иностранных дел и внешнеэкономической связи Венгрии Петр Сиярта. План мероприятий по реализации комплексной программы российско-венгерского сотрудничества в межрегиональной сфере.
A második egy egyezmény Magyarország és az Oroszországi Föderáció között a szociális biztonságról. Magyar részről aláírja Kásler Miklós, az emberi erőforrások. Tehát akkor azt látni, vagy azt tudtuk meg, ugye, hogy 8 megállapodást írnak akkor most itt alá. Ugye ezzel kezdődik a nemzetközi sajtótájékoztató. Úgy tűnik, hogy ezt a 8 aláírást akkor most egymás után megejtik és szignózzák. Itt összenéztetek nagyon az elején, mikor az volt, hogy 8 megállapodás lesz. Mire számítottatok? Az elsőt tudtuk meg, ugye egy régió közi megállapodásról. Én nem vagyok diplomata, ugye én közgazdász vagyok, de ha 8-at szoktak aláírni, az azt jelenti, hogy nincs nagyon fontos közte. Tehát, hogy akkor olyan nagyon izgalmas dologra nem számíthatunk, az hanem... biztos, szinte biztos, hogy a gáz az uraknak volt ebben, és az ő megérzéseiknek igaza, mert hogyha lett volna, akkor ez egészen biztosan azzal kezdődött volna. Magyarán mit tudunk akkor ebből leszűrni, hogyha ez így van, ahogy említett, hogy itt 8... hát nem is kevésbé fontos, de mondjuk a gázhoz képest talán kevésbé fontos megállapodásról van szó, akkor mit tudunk ebből leszűrni? Az én apukám az diplomata volt, de én soha nem voltam diplomata. Hát ugye nem tudom, de amikor valamit így hoznak, ez azt jelenti, hogy fontos dolgot megbeszéltek, de azt nem akarják nyilvánossá tenni. Egyetértel? Én ezt gondolom. Abszolút, igen, ez szerintem a spanyol fal, amit most láttuk, aláírnak 8 megállapodást, teljesen igazad van, jó meglátásod. Nyilván nem ezekről tárgyaltak, nem erről beszéltek, és amit te mondtál, a jövőről beszéltek, amit nem tudunk, hogy mi az, mire vonatkozik. Tehát akkor egyelőre csak találgatunk, és megvárjuk, hogy hát meg tudunk, tehát hogy úgyse fog kiderülni, hogy miről szólt ez a tárgyalás. Mindig kiderül, persze csak az, hogy mikor és hát miben egyeznek már most meg előzetesen, az ez a nem mindegy szerintem. Tehát sajnos ezt kell mondani. Mi a tapasztalat ilyen szempontból, hogyha tehát ez lehet korábban is így volt, amikor te vele voltál, hogyha mondjuk ilyen típusú megállapodások voltak, akkor lehetett tudni, hogy ez kevésbé fontos, vagy ez változás lehet? A mi közös együttlétünktől én elvonatkoztatnék, mert az inkább protokolláris jellegű is az a történet volt, amikor én kísértem őt, hanem általában viszont tudom mondani, hogy a nemzetközi találkozókon a partnerek rögzítik azt, hogy amit a kollégák előtte megbeszéltek, az rendben van. Na ugye rendben van, és amikor azt mondták, hogy rendben van, ez a 8 ugye rendben van, na akkor beszéljünk már arról, hogy. És akkor mindenkinek van egy tárgyalási felkészülési anyaga, nyilván Putyin is pontosan tudja, hogy mit akar. Egészen biztos vagyok benne, hogy ő részint akar kereskedelmi forgalmat, részint eladni akar, részint a paksot akarja már, hogy történjék valami, és részint akarja legalábbis támogatólag Orbán Viktor az közös európai politikát, folyamatosan akadályozó politikáját támogatni. És ezt elmondja egyik, elmondja a másik, és hogyha van olyan kérés, amely izgalmas, akkor azt mondják, hogy ezt majd a kollégák, akik ott ülnek a háttérben, majd megbeszélik és előkészítik. Magyarán, ha most így összegezném azt, amit erről mondhatok, olyan, mintha egy színházat látnánk itt akkor most? Hát mi lenne? Hát abba gondoljatok bele, hogy sorba állnak, hogy az amerikai elnökhöz bejussanak 15 percre. Könyörgöm, mit lehet 15 perc alatt, meg 20 perc alatt, és hogyha valaki már 22 percet van, akkor az már szenzáció, mert az elnököt valami még érdekelte, és egy kérdéssel többet tett föl, mint ami egyébként normálisan szokott lenni. Ez mindig is ahhoz tartozik. Na, itt kell tartanunk egy rövid szünetet, a reklám következik, aztán jövünk vissza és folytatjuk. Folytatjuk már is a nap hírét, és gyorsan vissza is kapcsolunk a sajtótájékoztatóra. Nézzük, éppen Orbán Viktor beszél, nézzük, mit mond. A jövőben is. A politikai együttműködés kiemelkedő területei a következők. Mai napon is még van egy találkozónk, amely az üldözött keresztény egyházi vezetőkkel történik majd meg. Ez mutatja, hogy az egyik politikai együttműködési terület az a keresztény közösségek védelme szerte a világban. Ez a magyar részről a Szent Istváni hagyományok folytatása. Politikai együttműködés van közöttünk a migráció tekintetében. Mind a ketten ismerjük az ebben rejlő veszedelmeket. Ma is a balkáni útvonalon, tehát
Törökország és Magyarország között 96 ezer migráns tartózkodik, akik észak felé mozognak. Ez bennünket aggodalommal tölt el, és határvédelemre kényszerít. Más dimenziókban, de határvédelmi és migrációs problémái Oroszországnak is vannak. Politikai együttműködés van közöttünk a Közel-Kelet stabilitása tekintetében. Magyarország természetesen pontosan tudja a méretét, fontosságát és a helyét is, de az érdekeit is jól ismeri, és ma olyan a világ, hogy Közel-Keleten vannak magyar érdekek, hiszen ha az a térség destabilizálódik, akkor onnan növekvő számban érkeznek migránsok Európa felé, akik Magyarországon keresztül akarnak majd eljutni a kontinensre, ezért mi abban vagyunk érdekeltek, hogy Közel-Keleten, Szíriában is minél inkább katonai és politikai stabilitás legyen. A sajtó általában nem szokott figyelni erre, de itt megemlítem, hogy a mi együttműködésünk az Irakban élő kurdokra is kiterjed, mert az erbili kurd kormányzatot azt Magyarország katonai kiképzéssel, katonákkal és pénzügyileg is támogatja. Politikai együttműködés körébe tartozik az is, hogy Magyarország érdekelt a NATO és az Oroszország közötti együttműködés javulásában. Van egy magyar tapasztalat, ez történelmi és politikai tapasztalat egyszerre. Ha Európa nyugati és keleti fele között, vagyis NATO és Oroszország között a kapcsolatok rosszak, a viszony feszült, akkor Magyarország ezen mindig veszít. Ha a kapcsolatok jók, akkor ezen Magyarország mindig nyer. Ezért mi abban vagyunk érdekeltek, és abban leszünk érdekeltek a jövőben is, hogy a nyugati struktúrák és Oroszország között az együttműködés minél inkább javuljon. Végezetül, tisztelt hölgyeim és uraim, még annyit szeretnék önöknek elmondani, hogy majd a sajtótájékoztatón kívül lesznek elérhetők azok a listák, amelyek a beruházásokról szólnak. Most csak annyit szeretnék mondani, hogy Oroszország területén sikerrel hoztunk létre húsipari beruházásokat, sikerrel hoztunk létre állategészségügyi beruházásokat, sikerrel hoztunk létre embergyógyászati beruházásokat és gyógyszergyártó beruházásokat is. Tehát az elmúlt években az orosz kormányzattal való együttműködésnek köszönhetően Magyarország nem csak az exportját tudta növelni Oroszországba, a vetőmag tekintetében például egészen előkelő helyen vagyunk, hanem az Oroszországban létrehozott magyar gyárak számát és azok kapacitását is növelni tudtuk. Összességében tehát a két ország közötti kapcsolatok magyar nézőpontból örvendetesen fejlődtek, és ezért köszönetet szeretnék mondani Oroszország elnökének és Oroszország kormányának. Köszönöm szépen a figyelmüket. Miniszterelnök úr, köszönöm szépen. Most pedig felkérem Ő Excellenciája Vlagyimir Vlagyimirovics Putyin urat, az Oroszországi Föderáció elnökét, hogy tegye meg nyilatkozatát. Спасибо большое, уважаемый господин премьер-министр, дамы и господа. Прежде всего хочу поблагодарить господина премьер-министра за приглашение. Он только что сказал, у нас действительно в течение нескольких месяцев olyan mechanizmus jött létre, hogy a legmagasabb szinten folytatjuk az együttműködést, és ez sikeres, figyelembe véve elsősorban a kereskedelmi gazdasági kapcsolatainkat. Mi részletesen megvitattuk az orosz-magyar kapcsolatok egész komplexumát, levontuk a következtetéseket azokkal a megegyezésekkel kapcsolatban, amit a korábbi találkozásukon beszéltünk meg. Nagyon komoly dokumentumcsomagot írtunk alá, és ez nyilvánvalóan a Oroszország és Magyarország közötti kapcsolatok további elmélyülését fogja a jövőben is szolgálni. Tavaly, ahogy a kollégám is mondta, az áruforgalom jelentősen nőtt, majdnem 30%-kal, a mi statisztikáink szerint ez körülbelül 7 milliárd dollár. Jelent. A áruforgalom további aktivizációján dolgozik az a kormányközi gazdasági együttműködési bizottság, amely két héttel ezelőtt Moszkvában nagyon részletesen vitatta meg a kétoldalú áruforgalom növelésének lehetőségét. És én persze beszélni fogok az energetikáról is, de arra törekszünk, hogy diverzifikáljuk ezeket a kapcsolatokat, és én úgy gondolom, hogy összességében meg
meg is oldjuk ezt a feladatot. Persze energetika van az első helyen, hiszen Oroszország biztosítja az olaj 60%-át és a gáz 50%-át magyar százalékára, de a magyar statisztika szerint ez még több, mint 50%, de nem ez a legfontosabb. A legfontosabb az, hogy az együttműködésünk nagyon magas és jó minőségű szinten valósul meg, és akadálymentes. Önök látták, hogy a Lukoil, a Transneft és a MOL vállalat aláírtak egy olyan egyezményt, ami lehetővé fogja tenni az orosz export növelését a druzsba vezetéken keresztül egészen 2025-ig. Magyarországon keresztül történnek a orosz gáz tranzit szállításai Nyugat-Európába. Magyarország gáz tározói lehetővé teszik azt, hogy Európát ellássuk akkor is, amikor a csúcs igények vannak. Mi Magyarországot prioritást élvező partnernek tekintjük az orosz gázszállítás terén Európába, a most meglévő útvonalakon és a új északi és déli útvonalon is. Nagyon fontos jelentőséget tulajdonítunk a Paks atomerőmű két új blokkjának építésével kapcsolatban. Egyébként a magyar villamosenergia 40%-át már most is ez az atomerőmű adja. A kiegészítő kapacitások ennek a volumennek a kétszeres, ezt a volument kétszeresére fogja növelni. Amikor a közös projekteket vitattuk meg a ipari együttműködés terén, akkor beszéltünk a magyar folyami hajózásról is, és reméljük, hogy a budapesti metró modernizációja is folytatódni fog. Rendkívül fontos az orosz-magyar együttműködés a szociális téren is. Aláírtunk egy szerződést, ami természetesen segíteni fogja Oroszország és Magyarország polgárainak a nyugdíj meghatározása során annak a figyelembevételét, hogy a munkában töltött éveket teljes egészében figyelembe vegyék. Rendkívül fontos a régiók közötti együttműködés is. A kollégák most írták alá ezt a régiók közi együttműködési kormányközi komplex programintézkedési tervet, de gyakorlatilag Oroszország minden régiója és Magyarország minden régiója együttműködik. Ez a kulturális oktatás területen is megvalósul. Október 26-án Magyarországon az orosz szellemi kultúra napjait fogják megtartani. Reméljük, hogy ez nagy érdeklődésre tart majd számon. Nagyon hálásak vagyunk a magyar partnereinknek azért, hogy helyreáll az Uszpenszki Székesegyházat Budapesten, illetve két templomot Tokajban és Miskolcon. Nemzetközi és regionális kérdéseket is megvitattunk a találkozón. Megbeszéltük azt, hogy lehet normalizálni Oroszország és az Európai Unió kapcsolatait. És beszéltünk az ukrán válság megoldásáról is. Beszéltünk az energia ellátási irányokról az Oroszországból számított energiaforrások esetén. A szíriai kapcsolatról is beszéltünk, szíriai kérdés konfliktus szabályozásáról is beszéltünk, erről majd még fogunk beszélni. A szíriai konfliktus politikai szabályozásának fogja elősegíteni az az alkotmányügyi bizottság, amely nemrég Oroszország sokat tett a partnereivel, Törökországból és Iránból. Néhány órával ezelőtt Genfben ülésezett ez a bizottság első alkalommal. Így a szíriai polgári társadalom közvetlenül mindenféle beavatkozás nélkül tud majd dolgozni az alkotmányos reformon, az államépítésen és az ország fenntartható fejlődésén is. Én úgy gondolom, hogy ez Magyarország számára is, meg Európa számára is nagyon fontos. A tárgyalás során megbeszéltük a keresztény közösségek helyzetét is, Közel-Keleten és Észak-Afrikában. Ezt a témát még részletesebben meg fogjuk most vitatni a sajtókonferencia után, amikor az egyházi vezetőkkel fogunk találkozni. Szeretném megköszönni miniszterelnök úrnak, hiszen az ő kezdeményezésére jött létre ez a találkozó. Szeretném aláhúzni, hogy Oroszország két
kész együttműködni Magyarországgal is, minden érdekelt féllel a keresztények támogatásában, Közel-Keleten és Észak-Afrikában. Számunkra elfogadhatatlan az, hogy bárkit is vallási meggyőződés miatt üldöztetésnek tegyék ki. Végezetül engedjék meg. Na hát nagyon-nagyon sok mindent elhangzott itt a sajtótájékoztatón, és ahogy itt néztem, szinte rezzenéstelen arccal és csendben hallgattuk végig azt, hogy miket mondom. Kaptunk bármilyen választ azokra a kérdésekre, amelyekkel a műsor elején kezdtünk? Hát ha a gazdaság területén, én azt hiszem, hogy az elég egyértelmű. Tehát ha jól értettem a dolgot, én nem hallottam mindent, de Oroszország ki akarja kerülni Ukrajnát, megpróbálja úgy elhozni a gázvezetéket, hogy ez ne Ukrajnán jöjjön át, ugye ott finoman háborúskodnak, hogy úgy mondjam, és nem Ukrajnán keresztül akarnak jönni, hanem a törökök felé jönnek, aminek ugye, hát vannak is ugye az elmúlt időszakban mindenféle eredményei, a törökökön keresztül és Szerbián keresztül. Ez már az utóbbi napokban lehetett olvasni különböző helyeken, egy ilyen eljárás lenne, ez pár év alatt megépíthető, és akkor így jönne Magyarországra a gáz. Benyomások? Szerintem kaptunk azért támpontot, mert külpolitikailag is, mert amiről beszélgettünk, hogy amikor az Unióban a magyar kormány vétózza a közös álláspontot, vagy nehézséget támaszt, akkor megnevezte az államfő pont azt a két régiót, országot, aminél pont ez állandóan megjelenik, tehát nyilván megkapja a szükséges, kvázi, hogy mondjam ezt szépen, hogy ne legyen sértő senki számára, azt a fajta impulzust, ami segíti a magyar diplomáciát továbbra is így viselkedjen. Tehát, hogy nem feltét az uniós érdekeket lássa és kövesse szem előtt, hanem egyéb alkuk kapcsán az orosz érdekek próbálja meg megjeleníteni, szerintem. És a diplomáciai szemmel nézzük egy picit. Ez az igazság, hogy a sajtótájékoztató is, amit elmondtak, ez a 12 tucat nekem ez a benyomásom. Tehát igazából a politikai demonstráció ebben a találkozóban valószínűleg sokkal erősebb szerepet kapott, semmint az, amiről megállapodtak, illetőleg nem ismerjük azokat a terveket, amiről meg a későbbiekben beszéltek. Egyébként az elején, amit még nem hallhattak a nézők, Orbán Viktor azt mondta, hogy adott egyfajta választ arra, hogy miért találkoznak minden évben. Azt mondta, hogy ez egy módszer, így fogalmazott, amit kitaláltak, és persze azért, hogy mindig lépjünk előre az együttműködés terén. Van, amikor sikerül kisebbet lépni, van, amikor sikerül nagyobbat lépni, és a 2018-as évre azt mondta, hogy akkor nagyon nagyot sikerült erőre lépni. Tehát az a kérdés, hogy akkor úgy tűnik, hogy ez a tendencia marad továbbra is, tehát várható, hogy műk jövőre is jön Putyin. Nincs baj a módszerrel, az volna jó, hogyha ugyanezt meg tudna csinálni Macronnal, megcsinálná az Európai Uniós és NATO tagállamok vezetőivel, mert akkor lenne igazából jó módszer a módszer. Van-e annak jelentőség, amit itt egyébként hangsúlyoztak, hogy Orbán Viktor hangsúlyozott, hogy igyekszik a NATO és az Oroszország közötti együttműködést erősíteni, a problémákat elsimítani? Kell-e itt bármire gondolnunk? Ez a kimagyarázkodás szerintem esetben, mert egyébként nem valószínűleg Magyarországnak kéne ezt megtennie, inkább nyilván kimagyarázza, hogy miért találkozik vele akkor, amikor ütközik a NATO-ban, az Unióban Oroszország miatt, vagy Törökország miatt. Tehát ez szerintem egy súlytalan próbálkozás az ő részéről. Egy picit én szerintem ez kompenzálja azt, hogy az Európai Unióban nem sikerült egy jó néhány dolgot elérni valójában Magyarországnak, ami egyébként Magyarországnak nem jó, hogy nem sikerült elérni. Tehát ezek azt gondolom, hogy nekünk fájnak, és ezt ellensúlyozza ezzel a beszélgetéssel. Tehát, hogy akkor ezeket tegyük helyére, ezeket a mondatokat, értsük azt, hogy azért olyan nagy súlya ezeknek nem volt. Mindenesetre a világsajtót be fog járni ez a találkozó, az egészen biztos, és lesz súlya talán ezeknek a mondatoknak is. Köszönöm szépen, ennyi volt már a naphír, ez egy különleges naphíre volt, mert hogy itt a sajtótájékoztatót is tudtuk nézni közben, de holnap már a megszokott menetrendben jön a naphíre, úgyhogy nézzék holnap is. Köszönöm szépen a figyelmüket, viszontlátásra!